Hát ez nagyszerű ez a bekezdés, gyerekek, hát szevasztok! Hello! Üdvözlök mindenkit ebben az FC Mobile-os szép kis szarban, és hát annyit tudok erről mondani erről a játékról, hogy ez a FIFA-ról lett másolva. Szerintem ez a játék nem rossz, de nem is annyira jó. A Brawl Stars-ai valami fos, ugye? Na mindegy. Hagyjuk. Hát várunk, hogy betöltődjön. Hát hogyha nem vagytok még feliratkozva, akkor meg kell ütögetni azt a like gombot, így 8-szor, és aztán what the hell? Elment itt egy repülő, vagy nem tudom mi a gyász, de valami elképesztő. Na, és a like-ot kell, még a subscribe-ot, ami itt írja, hogy feliratkozás. És hogy arra rá kell nyomni, és amiután rányomtál, azután még egyszer rá kell nyomni, és ott a értesítésekre kell rányomni, hogy értesítsen ez a YouTube-ka, hogy mikor jönnek ki az új videók, mert hogyha nem nézed, akkor hát... Na, akkor nem teszek több videót, jó? Te kis cigány. Na, de töltődjél be, de engem ne fenyegessé, ha nem töltődsz be, akkor én jó, mindig. Hát ez nem tudom micsoda, de jó. Hát én nagyon értek a focihoz egyébként. 106-os a csapaton. Nemrég kezdtem. Itt van, tessék a csapat. Eléggé világosnak tűnik, hogy miből áll. Mindenki nézze meg magának, hogy milyen játékosaim vannak, és majd írjátok le kommentbe, hogy még játékosokat kéne még kicseréljem valaki másra, és mondjatok játékosokat, akiket el kéne adjak. Na de most az van, hogy ingyen nem tudok nyitni, és ezért mondtam volna, hogy ez egy kicsit ilyen, na mindegy, hagyjuk. Ezt a csodálatos dolgot, ezt ki kell gyűjtsem. Szóval ma ilyet fogunk játszani, amit nem tudom mi ez, de én nem tudom, de amikor én még láttam a focit, akkor, és hát nem látom, most itt 2025-ben a Liverpool kikapott a PSG ellen, hallod? Nem tudom elképzelni, hogy what the hell, ezt hogy tudta megcsinálni a Liverpool. Na de mindegy, ez nem az én dolgom, ugye? És akkor játszunk egy ilyen Beckham Chronicles, mindegy Chronicles, vagy nem tudom mi a gyász ez. Én nem tudom, nem vagyok valami English. Na várj. Mit kapunk a végén? Ez jól jönne nekem 3 Mascherano. Egyébként. Írjátok le a a kommentben, hogy a La Ligába kik lesznek szerintetek a sorsdöntők, vagyis az utolsó 2 körben. Szerintem a Real és a Barca. Én azt mondom, hogy most nem mondok semmit, mert a reálosok mérgesek lesznek, a barszások is mérgesek lesznek, mert én őszintén én nem mondok semmit, jó? Mert ha mondok valamit, akkor a másik nem fél mérges lenni, de nem is értem az egész TikTokot, hogy arról szól majdnem az egész, meg minden, hogy a Barca jobb, a Real jobb, minden egyenlők, ahogy a Squid Game-ben mondanák. Mi egyenlők vagyunk, vagy hogy egy házban van. Na de mindegy, most várjál már egy kicsit, az a baj, hogy Ronaldinho, ez nagyon szigma. Az a baj, hogy én most itten elkezdek játszani, azt belemerülök, soha nem fogom leállítani ezt a videót. What the hell? Mi történik? Hallod? Ez egy olyan szar, de már próbálkozok venni egy újat, de soha nem fog ez megtörténni, ugye? De úgy a gyász, jó van te, niga. Jó azért. Hallod, azt hittem már nincsen les. És amúgy egyébként még a Brawl Stars-os videómban, az új Brawl Stars-os videómban,
mondtam, hogy ha akarjátok, akkor lehet Fortnite-os videó is. Őszintén nem írtatok semmit, szóval Bróter, és hát azt még nem láttam, azért megnézem még ma is, hogy írtatok-e valamit, de én nem láttam írást, hogy akartok-e Fortnite videót látni. Nem vagyok valami elképesztő jó benne, de azért megpróbálkozok nyerni egy-két meccset. Hát ez nem tudom, hogy történt, de megtörtént. What? Ez most mi? Jó, mindegy, megpróbáljuk berúgni. Hát, ez szarabb volt, mint a... Na mindegy. Hagyjuk. Hú, Beckham, légy szíves. Nagyon szigma volt. Ez az ellövés. És szóval, hogyha akarjátok a Fortnite-ot, akkor inkább lájkoljatok, mert már annyi mindent mondtam, hogy írjatok a kommentben, mint a óég. Hát ezért próbáljátok meg ezt a like gombot kiízélni a világból, kibannolni, vagy nem tudom. Szétnyomogatni repolt like gomb. Várjál. Boom! Ember, hát mi a gyomosz? Na jó, nem, mindegyik játékra azt mondom, hogy szar. Hát az. Szóval, já. De mi van ezzel? Brother. Brother, it's not good for you. What the hell? Na most már kapjuk el azt a cigányt? Hogy is van? Göcsedek. Jó, menj. Ez az. Já! Ezért 16-os vagy nehéz. Nem értek ehhez a játékhoz, de megpróbálom. Gigacsed! Bum! És pont a kezébe. Na, milyen gigacsed vagyok én, hogy mindig a kezébe? Van egy kis morska. Morsi, tarka. What the hell? És ha akarjátok, akkor horror játékokat is kipróbálhatunk. Mondjuk a Hello Neighbor-t, a Grenja Menyma, és a barátainkkal, vagy a barátaimmal is játszhatunk majd, hogyha akarjátok. De ez mind rajtatok függ, és hogy mennyien nézitek meg a videót, és mennyien kedvelitek a videókat. Most úgy beszéltem, mint valami reklámos, hallod. A sportszelet, amit ha nem veszel meg, akkor a kedvező ár nem sokáig fog tartani. Szóval 20%-os kedvezmény most csak a nem tudom milyen boltba, kisboltba megtalálható. Minden milyen boltban van. És vegyél te is sportszeletet 20% kedvezménnyel. Nem tudom mit mondjak. Kisbolt. Na de... What the hell? Hallod? Ez a telefon mindig kiírja a számokat. 12%, 8%, pedig olyan gigacsed, hogy 99%-on van, de mégis azt mutatja, hogy 1%. Mindegy. Hogy ember, what the hell? Ez egy olyan szarjáték, ember, hallod? Nem tudok játszani, mert ez a gigacsed telefon mindjárt begyulladt. Olyan tűzgyilkos állat, mint a gyász. Jó van már, hacker disznó állat ment. Egyébként FIFA-ban sokkal jobb lennék, csak így mondom. Jó van. Hát, rúgjál fel, ha lehet, te cigányniga. Cigányniga. Hogy most már ne rúglak, te cigány. Most már te ne fenegessél, de miért nem nyomom? What the hell? Jó, de 104. 4. perc, what the hell? Jó van, te... Matetea, I-U-A. És be. Ott van. Nem, nincs meg. Ott van. Hú, te fiú, mi ez a szar játék? Ez is egy kérdés egyébként. Várjatok. És itt te... Na várjál. Ez így nem fog menni így. Hát ember, menjen. Istenem. Na dembele. Dembele. Viszi a PSG-nél. Ja. És. Ja, fogjuk ezt a szar. Mindegy. Egyébként nem is tudom, milyen csapatot választottam, majd megnézem.
ez honnan a jó Istenből? Ronaldinho, az nagyon piros volt, hallod, mi a gyász? Azt nézni, azt volt a hely, két ember között elment, és mégis bement. Na szóval, what a hell? Dembele! És ott van a Matea. Na mindegy. Matatea. Matat a tatiba, vagy mi? Matat a kakiba. Hogy egy játszani ki. Na végre, ott van. Ronaldinho újra megcélozhatja a nem tudom, spagettit is megsúchatja. De nem történik ez, mert 11-es párbaj. Na jó, hát ha ezt vesztetjük, akkor vesztetjük. Jó azért, mert hallod, nem megy be Ronaldinho lövése, hallod? Akkor gigacsöd. Na várjál, most ezt szóval fog lőni ez a gigacsöd majom. What a hell? Hát honnét kellett volna, tudjam mondjuk. Na várjál. Oda fogok lőni. Nem, oda fogok lőni. Hova de gigacsöd vagyok én. Jó, várjál, most hova fog lőni ez a Bildiz? Nem bízok benne. Hát azt nagyon előtte a gyávó. Hát konkrétan Juventus. Konkrétan. Mi a gyász? What the hell? Ezt látta valaki, hogy mi a gyász történt őszintén? Nem tudom, de nagyon-nagyon fájdalmas. Hát ez nagyon szar ez a játék őszintén. De miért nem lőjed már, te Petőfi Sándor, hallod? Jó, az mindig odaugrik ez a Petőfi Sándor, hallod? Nagyon gigacsed, nagyon. Most ide fog ugrani, figyeld. De hova ugrik ez a szégyen gyalázat? Mi a szart csinál ez a kapus? Hogy kell ezzel a kapusval védeni? Hova lősz te béna állat? Jézusom! Hova a gyászba nem tudsz lőni, te hülye? Hát ez hülye. Jó van már persze, csaló disznó állatok, akik csak azt csinál. Ezt tudják csak csinálni ezek a nigák is. Motherfuckers, bitch my nigga. Ez a játék, hogy nem hiszem el ezt a gyászkalapot, Istenem, hát nem hiszem el, hát ez... Na most itt vagyok egy izében, rájöttem, hogy a Beckhamos szaros az nem működik, mert hogy azból nem kapunk olyan szartiketet, vagy nem tudom mi a gyász az, de azt nem kapunk, igen. Szóval ezt fogjuk játszani. Megint írja a százalék jelét, ezt nem tudom miért csinálja ez a telefon, de lassan a kukába fog repülni ez a telefon, mert olyan matetea. De ó Istenem, a matratea, Istenem. Ó, na végre niga, sok niga egy helyen. Na várjál. Most kell. De hol vannak a csapattársak? Mi a szar? Ez volt a legjobb lövés a világegyetem jószágóban. Bum. Niga. Hú, azaz, matetea, kopasz ember. Istenem! What the hell? Mindjárt kifagyik a telefon. Oh my god, bro, what the hell, man. Jó, de... Oh, yeah. Ez történik a telefonnal, amikor azért meglátod a... nem mindegy. A FC Mobile-t, amikor telefonod meglátja az FC Mobile-t, így kifagyik. Nem, kiskocsog. Nem. És most! Szarmas, ahogy van. Sigma, metetea. Sigma, metetea. Mutetea. Wow. Sigma boy. Na várjál. Ez az. Giga Chad.
És megérkezik. Hermione Granger. Vagy nem. De mit csinál ez a Petőfi Jánkos bánkos? Isten áldna meg, hát Petőfi Sándor gatyába táncol felesége. Egyébként mindenkinek mi ez már, milyen magyar megemlékezés, vagy mi ez, mert hát én külföldi vagyok, és hát nem külföldi, de román, igen. De szóval nem tudom pontosan ezt a megemlékezést, de ja igen! Tényleg Petőfi Sándor, amikor elment háborúba. Igen, és sajnos akkor halt meg. Viszont nem biztos. Csinálok egy olyan videót, hogy valami történt Petőfi Sándorral. De ezt se tudjuk meg soha az életbe. Na várj. Ideg mi adja? Na várj. Az oxigén palack megjukasztotta a nigát. What the hell? Jó van, hát ez így nem jó. Sok niga egy helyen. 1 perc maradt hátra, hogyha ezt nem fogom behozni, akkor niga vagyok. Ez az. De mi az, hogy nem találok be, te szar! Őszintén, ez egy szar. De... Úristen, mi a szar ez a telefon? És semi-pro. Ki a gyász akar ezzel a szarral játszani? Mindjárt tudom. Na, majd mindegy. Ha kérlek, kapcsoljuk valami nyújt. Na, várjál. Léci. Mi a fa? Na, mindegy. Ez egy gyászjáték, ez egy gyász. Gyász játék. Egyébként, ha én napi jutalmat nem kapom, meg mi ez a szar játék őszintén? Bebugott a játék, és őszintén ez egy szar. És most, BOOM! Mi a szar? Ez egy CB-vel belövöm, érted? Fernando Herre golyó. De milyen szépet rá, nézd meg. Mint egy szerencsétlen, úgy rárugtam, de ez így jó, ez nekem megfelel legalább, berúgtam, de megint mi ez a fagyás, kiakadás, gigacsed matetea. Ezt nem tudom hova lövi, de nagyon szigma. Szigma boy! És nagyon liga. És mi van? Ja jó, azt hittem már valami elképesztően nagy gigacsed elrontottam, vagy valami. De az még lesz se lett volna, fiam. Az még csak most. De nem tudom, mi van ezzel a telefonnal, de nagyon gigacsed, hogy mindig ezt kiírja, hogy százalékoltasd le ezt a telefont, mert ez egy szar. És! De mi a gyunkárdos, büdös életnek a jó égét. Még egy olyat rugok. Hát ez nem sikerült, mert Herre golyó, az nem pont ide jött. Hová kellett volna, ha herregolyó. Jó van, herregolyó, menjünk. És most hát muzsika. De ugye szedjük ki. Pum. Mondjuk ezt még nekem is kéne tudjam a Petőfit egyébként, csak most jövök rá. Niga. Te niga. Te gyászkalap. Hallod? Ez egy olyan szar. De mi történik ezzel? What the hell? Nem gigacsed. Na szóval igen, és akkor passzolom, és Matetea elindul. Fantasztikus csel, ezt még én is meg tudnám csinálni, de jobban. Gyorsan neki. Az mekkora egy fejes volt, még össze is fagyott maga a telefon, hallod?
Nem giga csere telefon. Ne, giga. Giga meccs. Giga meccs. Ui! Ó, de százalékoltasd le magad, te telefon. De miért lövök mindig felé? Ez egy onszon. Várj. Most kell becsúszni a cigánynak. Várjál! De mi van ezzel a játékkal? Miért ilyen fagyos? Jó van, gyerekek, nekem itt befejeződött ez a szar videó.